Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Szeretettel üdvözlök mindenkit, Vihari Ádám vagyok, a QFD Group értékesítési vezetője. A mai napon útjára indítunk egy podcastet, amit remélhetőleg több is fog követni majd, amely podcastekben a legújabb szabvány, minőségügyi témákról fogunk beszélgetni, és ennek keretében akkor rögtön térjünk is rá az első témánkra, az IATF-re. Meghívott vendégünk Szabó András Viktor, nemzetközi gépjármű auditor és a QFD Group tulajdonosa és ügyvezetője is. Köszönöm, hogy itt vagy, szervusz! Köszönöm a meghívást! IATF. Szerintem sok mindenki tudja, de azért csak, hogy elhelyezzük a palettán, egy pár szóban el tudnád mondani, mi is az IATF? Az IATF egy rövidítés, a Nemzetközi Autóipari Munkacsoport International Automotive Task Force-nak a rövidítése. Gyakorlatilag ez egy szervezet, amit a nagy autógyártók alapítottak, most már azért jó pár évvel ezelőtt. Az akkor még ISO TS 16949-es szabvány az 1999-ben jelent meg az első kiadás, tehát értelemszerűen az IATF-et előtte alapították az autógyártók. Mely autógyártók vesznek részt ebben, vagy kik alkotják, kik a legfontosabb szereplői? Hát annak idején, amikor az IATF-et megalapították, akkor nevezzük nyugati autógyártóknak voltak az alapítók, ugye három nagy német gyártó, BMW, Daimler, Volkswagen csoport, a három nagy amerikai gyártó, Ford, General Motors, Chrysler, ott voltak a franciák, Peugeot, Citroën, Renault, illetve az olaszoktól a Fiat. Az évek során ez a csoport kibővült, mondhatjuk, hogy igazából az utóbbi években bekerült a kínai Geely, vagy ahogy ők mondják, Geely, aki a Volvo Carsnak is a tulajdonosa, a Volvo Trucknak nem, illetve Iveco például, Jaguar Land Rover, ugye, akik brit márka voltak, de most már egy indiai befektetőcsoporthoz tartoznak. Tanúsítási szabályzat és szabvány. Ugye alapvetően, amikor IATF-ről beszélünk, akkor mindenkinek talán leginkább a szabvány jut eszébe. De amivel most foglalkozni fogunk, az a tanúsítási szabályzat. Mi a különbség a tanúsítási szabályzat és a szabvány között? Az IATF 16949, vagy ahogy említetted, a köznyelvben általában azt mondják, hogy az IATF, az valóban egy irányítási rendszerszabvány. Ezt arra alakították ki az OEM-ek, illetve az OEM-eken keresztül az IATF, hogy leírják a gépjárműipari beszállítói láncnak az általuk elvárt szükséges működését, tehát egy olyan irányítási rendszert alakítsanak ki, ami, hogyha működik a cégnél, akkor jó eséllyel, vagy nagyobb eséllyel fog egy beszállító megfelelő terméket határidőre megfelelő mennyiségben szállítani. Ez volt alapvetően a cél. Vonatkozik, illetve alkalmazható az autógyárakra is, de elsősorban azért a beszállítói láncra a különböző szinteken, Tier 1, Tier 2, Tier 3, vagy akár lentebbi szinteken is alkalmazható. Ugye ez maga az irányítási rendszer szabvány, és a tanúsítási szabályzat az pedig azt írja le, hogy a tanúsító testületeknek hogyan kéne tanúsítani, hogyan kéne a tanúsítási folyamatot elvégezni, hogy az IATF elvárásai szerint kapják meg az autóipari szereplők ezt a tanúsítványt. De akkor, ha jól értem, ez a tanúsítási szabályzat, ez nem csak a tanúsítókra vonatkozik, vagy nem csak a tanúsítóknak érdekes, hanem a tanúsítottoknak is. Tehát ezért is beszélünk most erről. Abszolút. Két irányból lehet ezt megközelíteni. Az egyik az, hogy a tanúsítási szabályzatnak a bevezetésében az alkalmazási területben szerepel az, hogy a tanúsított cégeknek is ismerni kell a tanúsítási szabályzatot. Ez olyan szempontból is érdekes és fontos lehet nekik, hogy akkor kompetensen tudnak a tanúsítókkal is kommunikálni, tehát tudják, hogy mondjuk az audit időtartam, amit a tanúsító meghatározott, az megfelelő vagy nem megfelelő, azok a reakcióidők, mondjuk egy jelentés, készítés, mennyi időn belül kapják meg a jelentést, az a szabályoknak megfelelő vagy sem, ez az egyik része. A másik pedig, hogy maga a tanúsítási szabályzat is leírja,
hogy a tanúsító testületnek mit kell szerződésben megkövetelnie a tanúsított cégektől. Tehát erre egy külön fejezet van. Jó, hát azt gondolom, hogy ez nagyon izgalmas téma. Beszéltük, hogy ez az új tanúsítási szabályzat a 6. kiadás. Mi az alapvető különbség, vagy melyek a nagy, komolyabb különbségek az 5-öshöz képest? Hát elég sok különbség van. Ugye ahogy az előző kiadást, az 5-ös kiadást használták a tanúsítók, illetve alkalmazták a tanúsított cégekre, felmerültek változtatási igények, felmerült, ugye ez különösen az elmúlt években nagyon sokat változott az autóipar, felmerült annak az igénye, hogy más cégekre, a korábbiaktól eltérő cégekre is alkalmazható legyen a tanúsítási szabályzat. Tehát ez a pótalkatrészgyártás például kifejezetten egy ilyen terület, itt egy picit bővült az alkalmazhatóságnak a köre, de ugyanide tartozik például az elektrifikáció, az elektromos autók elterjedése, indukált olyan változásokat, hogy például a töltőknek a gyártóira, illetve magukra a töltőkre is alkalmazható az IATF 16949. Ez egyfajta szélesítése az alkalmazási területnek, és aztán van egy csomó olyan követelmény, ahol viszont nem nevezném kiskapu bezárásnak feltétlenül ezeket az új követelményeket, de legalábbis egyértelműbbé váltak az alkalmazás feltételei. Gondolok itt olyanokra, hogy a telephely kiterjesztések, ezek az úgynevezett site extensionök, vagy verlängerte Werkbank, ahogy a német hívja őket, meg van határozva most már, hogy ez maximálisan milyen távolságra lehet a cégtől, nem csak kilométerben, hanem időben is autóval milyen gyorsan lehet megközelíteni, vagy akár a felügyeleti auditok időintervallumát, illetve az esetleges, az időintervallumoknak a be nem tartásának a következményeit, az gyakorlatilag most azonnali tanúsítás visszavonás, hogyha egy cég nem tartja be a felügyeleti auditokra vonatkozó tűréseket. Tehát ilyen jellegű változtatások vannak, meglehetősen sok. Nézzünk egy konkrét példát. Nagyon sok cégnél van az, hogy amikor auditálják őket, akkor elhangzik gyakran, hogy a fejlesztés nem nálunk van, mi csak egy gyártó vagyunk. Ez nem itt van, ez pontosan ezekre vonatkozik? Ez is ide tartozik, és ez nagyon jó kérdés egyébként. Szerintem ebbe bele fogunk majd menni részletesen, de például nagyon sokszor hangzik el az egy cégnél, hogy mi nem vagyunk felelősek a terméktervezésért, mert azt a vevő csinálja. Vagy adott esetben egy vevő azt mondja, hogy a beszállítónk csinálja a terméktervezést, és közben az auditok során kiderül, hogy egyébként nagyon erősen együtt dolgoznak. Ezt úgy szokták mondani a beszállítók sokszor, hogy hát igen, a vevő a tervezésért, terméktervezésért felelős, de mi azért támogatjuk őket, és megnézzük, és teszünk javaslatokat, stb. Na, ha ilyen van, akkor nem lehet kizárni például a terméktervezésnek a felelősségét. Ez egy nagyon jelentős újdonság, és ez fontos. Ezek a directed partok, ugye, amikor a vevő mondja meg, hogy adom a tervrajzot, ezt gyásd le nekem. De aztán utána a fejlesztésben, menet közben fejlesztünk együtt, ugye? Jáin, ahogy a németek mondják, ugye ez két fogalom, ez a directed buy, amikor a vevő előírja a beszállítónak, hogy a beszállító melyik albeszállítótól vegye meg az alapanyagot. Ez a úgynevezett build to print dolog, amikor a vevő az tényleg odaadja a tervezet, hogy ezt az alkatrészt kérem, ez szerint a specifikáció alapján legyártani. Ebben az esetben a beszállítónak nincsen terméktervezési felelőssége. És aztán van az eset, amire az előbb utaltam, amikor meg ugyan a vevő ad valamilyen tervrajzot, de a beszállító azt mondja, hogy hát igen, de mi azt gondoljuk, hogy itt még ezt, meg azt kéne módosítani, azért, hogy egyébként optimális legyen a gyártás, vagy a szerszámból ki lehessen venni az alkatrészt, vagy akármi. Na ezekben az esetekben, amikor már van egy ilyen kooperáció, akkor nem lehet kizárni a beszállító oldalon a terméktervezést. Tehát ahogy mondtam, nagyon sok ilyen aprónak tűnő változtatás van, érdemes ezeken végigmenni részleteiben.